Dicsőretessék a Jézus Krisztus! Kedves testvéreim, szeretettel köszöntöm Önöket 2024 karácsonyán. Ez az esztendő egy új mérföldkő egyházunk életében, hiszen Ferenc pápa 2024 adventjével, az új egyházi esztendő kezdetével útjára indította a jubileumi szentévet, amelynek a legfőbb mottója a remény nem csal meg. És egy másik mottója, hogy a remény zarándokai vagyunk. Mai világunkban, ahol gyakran úrrá lesz rajtunk a kétségbeesés, úrrá lesz rajtunk a bánat, úrrá lesz rajtunk a jövőtől való félelem, elgondolkodtató és nagyon megfontolandó az, hogy mennyire szüksége van a keresztény embernek a reményre, a hitre és a szeretetre. A Szent Atya így ír erről. Mindenki remél. Minden ember szívében ott él a remény, mint a jóra irányuló vágy és várakozás. Bár nem tudjuk, mit hoz a holnap. A jövő kiszámíthatatlansága azonban olykor ellentétes érzelmeket ébreszt. A bizalomtól a félelemig, a derűtől a csüggedésig, a bizonyosságtól a kétkedésig. Gyakran találkozunk letört emberekkel, akik kétkedve és borulátóan tekintenek a jövőbe, mint ha semmi sem tudná boldoggá tenni őket. Legyen a jubileum a remény felélesztésének alkalma. Mindenki egy számára. Isten igéje segít, hogy okot találjunk rá. Az vezessen bennünket, amit Pál apostol épp a rómaiakhoz írt levelében ír, a remény nem csal meg. Kedves testvéreim, én hiszem azt, és bízom abban, hogy a 2024-es esztendő zárása és a 2025-ös esztendő kezdete valóban a remény éve lesz az életünkben. Hiszen olyan sok minden van az ember életében, aminek örülhet. Az egészségének, a családjának, az őt körülvevő világnak, a teremtett világnak, mindazoknak az értékeknek, amelyek körülvesznek bennünket, és amelyeknek a csodálata és a tisztelete át és átszövi az életünket. Olyan sok mindenben lehet hinni és remélni. Én bízom abban, hogy 2024 karácsonyán, amikor a megszületett betlehemi gyermeket ünnepeljük, aki nem más, mint a remény forrása, hiszen jelképezi a zsidó emberek több ezer éves várakozásának beteljesülését, és a keresztény emberek létének, életének és az ő általuk várt és vélt ígéretek beteljesülésének a reménységét is. Isten szeretete nem csal meg bennünket. Isten szeretete erőt ad számunkra. Isten szeretete olyan hitet ad, ami alapot adhat az ő benne való reménykedésre, és az ő ígéretei teljesülésében való reménykedésre. Legyen mindnyájunk számára reményteli ez a karácsony. Legyen mindnyájunk számára hittel teli ez a karácsony. És legyen mindannyiunk számára szeretettel teli ez a karácsony. Hogy megéljük azt, hogy a remény zarándokai vagyunk, de egyben a remény rabszolgái is, hiszen remény nélkül élni az életünket nagyon-nagyon nehéz, nagyon-nagyon kilátástalan. Bízzunk az Isten szeretetében és jóságában. Bízzunk abban, hogy a legjobbat akarja nekünk. Higgyünk abban, hogy minden, amit szeretnénk, előbb-utóbb teljesülni fog, hogyha az Istenen keresztül, az ő szeretetén keresztül kérjük. Így kívánok Önöknek áldott, békés, szép karácsonyi ünnepet, és majd boldog új esztendőt.